egy részének, ahelyett, hogy Magyarországra zúdítják Európa élelmiszeripari szemetét, ezt mondta a miniszterelnökséget vezető miniszter, miután a kormány a kiskereskedelem helyzetéről tárgyalt. A Kereskedelmi Szövetség szerint Lázár János megbántotta a vásárlókat, akik az általa kifogásolt termékeket keresik a boltokban. Kérdeztük a miniszterelnökségét, hogy mi alapján és pontosan melyik üzletláncokra gondolt a miniszter, de csak annyit közöltek, Lázár János szavai nem igényelnek magyarázatot. Lázár János nem érti a tudomány és a törvény szerint is kifogástalan hőkezelési eljárást, hogy állhat el hónapokig a tej. Ezt mondta, és üdvözölte a tartós tejek szerinte egyre intenzívebb felügyeletét. Mindezt azután, hogy a Nébih több 10 000 litert semmisített meg szerdán. Azoknak amúgy a jelölésével volt probléma, kevesebb zsírt tartalmaztak, mint amennyit feltüntettek rajtuk. A miniszterelnökséget vezető miniszter bejelentette, a kormány megvizsgálta a feldolgozóipar és a kiskereskedelem helyzetét, és szerintem már is riadtan tekintenek a kormányra a multik. Szívem szerint sok jóval nem bíztatnám őket, azon kívül, hogy egy részének ideje volna az országot elhagyni, ahelyett, hogy Magyarországra zúdítja Európa élelmiszeripari szemetét. A multik nem kívántak reagálni Lázár János kijelentésére. Bármelyikük kivonulása súlyos következményekkel járna a Kereskedelmi Szövetség szerint. A Tesco 20 000 alkalmazottal jelenleg a legnagyobb foglalkoztató az országban a magánvállalatok közül. A Spárnál 12 000-en dolgoznak, az Auchannál 7 000-en, és például a Lidlnél 4 000-en. Ezek a cégek ráadásul átlagosan legalább 10%-kal emelték a béreket idén. Egy politikusnak kötelessége védeni a hazai vállalkozásokat, segíteni, hogy nagyobb teret kapjanak, ugyanakkor nem mindegy, hogy ezt milyen eszközökkel teszi. Szemétnek minősíteni az import termékeket, mert nyilván ezekről van szó, bántó lehet annak a vásárlónak, aki ilyet vesz, hiszen könnyen lehet, hogy csak erre futja neki. A DK szerint érthetetlen, ahogy Lázár János a multikra támadt. A multik állítják elő a GDP 60%-át, a befizetett társasági nyerességadó 50%-át a multik fizetik be. Minden negyedik munkavállaló a multik alkalmazottja. Tehát Lázár úrnak azt üzennénk, hogy picit óvatosabban bánjon ezekkel a szavakkal. Kérdeztük a miniszterelnökséget, hogy pontosan mely multikra gondolt Lázár János, illetve mi alapján állította, hogy szemetet árulnak. De csak annyit válaszoltak, az elhangzottak nem igényelnek sem kiegészítést, sem magyarázatot. Megkerestük az élelmiszerbiztonságért felelős hatóságot, a Nébihet is, hogy milyen statisztikák és vizsgálatok igazolhatják a miniszter kijelentéseit. Azt írták, hivatalunk nem rendelkezik a kérdésre vonatkozó adatgyűjtéssel.